A Fejér megyei Szakképzés Szervezési Társulás két alapítója, a Fejér megyei önkormányzat és Dunajváros megyei jogú város önkormányzata sikeres közös pályázata hívta életre a térségi integrált szakképzőközpontot. A projekt létrejöttét segítette a sikeres TÁMO pályázat, amely 300 millió forintot biztosította a társulás létrehozásához. A TIOP, azaz a Társadalmi Infrastruktúra Operatív Program pedig a szakképzés és felnőttképzés infrastruktúrájának átalakítására 600 millió forint Európai Uniós támogatást jelentett. A most záruló TIOP projekt a TISZK szakmai fejlesztését, a gyakorlati képzés minőségének javulását támogató infrastrukturális és eszközfejlesztést jelenti, mely elősegíti a korszerű technológiák megismerését, a munkaerőpiacon releváns, jól hasznosítható szakmák oktatását, a munkaerőpiac igényei és a szükséglet felmérés alapján meghatározásra került kiemelt szakmacsoportokban. Kereskedelem, marketing, elektrotechnika, elektronika és gépészet. Ezzel hozzájárulva a térség versenyképességének és foglalkoztatási adatainak javulásához. A gépészet és az elektrotechnika, elektronika szakmacsoportos központ fejlesztése a Dunajvárosi Dunafer szakközép- és szakiskola villamos tagiskolájában valósult meg. Az eszközbeszerzésre 168 millió, míg a felújítási munkákra 101 millió forintot, azaz a pályázati források mintegy felét fordították. A felújítások nem pusztán a gyakorlati munkahelyek kialakítására korlátozottak, hanem jelentős épületfelújítást és akadálymentesítést is végeztek. Reprezentatív portai pultot alakítottak ki elektronikus beléptetőrendszerrel együtt. Elegáns lift szolgálja az esélyegyenlőséget, így az iskola teljes akadálymentes lett. Az iskola utca töredezett teljes járólapját korszerű linoleummal váltották ki, valamint az alatta levő padlófűtés rendszerét felújították. 2 új, akadálymentesített mellékhelyiséget építettek a mozgáskorlátozottak részére. A hallássérültek számára induktív hurkos infokommunikációs eszköz áll rendelkezésre. A Dunafer Szakközép- és Szakiskola a Fejér megyei Szakképzés Szervezési Társulásnak egyik oktatási intézménye, és ezen keretén belül a TIOP-os beruházás, talán mondhatjuk úgy, hogy a legnagyobb beruházás a Dunafer Szakközép- és Szakiskola villamos tagiskolájában valósult meg. 6 tantermet újítottak fel, 6 tanterem teljes beruházását végezték el, ebbe tartozik mérőterem, nyelvi labor, konferenciaterem, egyéb tantermek, az iskola utca, a bejáratnál a portal területe, mozgáskorlátozottak segítésére szolgáló lift és az egyéb mellékhelyiségek. Ezt az oktatási intézmény saját erőből, önkormányzati erőből nem tudta volna megvalósítani. Minőségében nagyon sokat jelent, elektronikus módon sok minden oktatási terület megvalósítható. A 21. században úgy gondoljuk, hogy ez a mai fiataloknak igen nagyon előrelépést jelent. Az eszközök, amelyek a Dunafer Szakközép- és Szakiskolába kerültek, nagyon sok számítógép. Ugye a nyelvi labor, a konferenciaterem, az egyéb termekben, a mérőtermekben a számítógépek, nagy mennyiségű, itt 100-as nagyságrendről kell, hogy szóljunk, de ehhez szorosan hozzá kapcsolódik egy szerverszoba, amely külön tudja működtetni a tanulók részére a dolgokat, és a tanárok és irodarészre szolgáló elemeket. Ide tartozik még a mérőterem. A mérőteremnél az emeleti és a földszinti teremnél, az emeleti teremnél egy elektrotechnikai mérőtermet tudtunk megvalósítani, a földszinti teremben a Festo cég által megvalósított automatizálási termet tudtunk megvalósítani. És ez itt ezeknek a tanulóknak, ezeknek a képzési formáknak nagyon-nagyon nagy előrelépést jelentett. A kereskedelem, marketing, üzleti adminisztráció szakmacsoporthoz tartozó fejlesztés a Dunajvárosi Rudas közgazdasági szakközépiskolában, szakiskolában valósult meg. Eszközbeszerzésre 82 millió, felújítási munkákra 19 millió forintot fordítottak. Lift és rámpák építésével akadálymentes lett a felújított taniroda, kiegészítve mozgáskorlátozott mosdóval.
Az iskolában 21. századi akadálymentes főbejárat, valamint elektronikus beléptető rendszerrel kiegészített esztétikus recepciós pult fogadja az intézménybe érkezőket. Döntően 3 területet lehet megemlíteni, ahol jelentős változások történtek. Ugye nálunk már évek óta, 1990-es évek elejétől volt taniroda, amit még annak idején a szakképzési alapból épített az iskola. Hát ezek az építkezések sajnos olyanok, hogy elegendően hamar amortizálódnak, és hát ennek a tetőszerkezete már beázott, hát ennek a felújítására kerül sor. Döntően aztán ezen túlmenően a berendezési tárgyakat kellett kicserélni, bár nagyon jó állapotban voltak, hozzá kellett érni, nagyon megbecsülték a tanulók, de azért ezek és azért jó, hogy cserére szóltak, dönteni itt a számítástechnikai eszközökre gondolok, nem a motorzatra. A másik nagy terület, ami hát kívülről látszik, ugye a bejárati rész, ami hát elegendően ugye 1975-ben került átadásra, ami hát én azt gondolom nem volt olyan nagyon csúnya, de hát végül is a mai modern szellemnek már nem felelt meg az a bejárat. És hát a portai rész, ami nem utolsó sorban a beléptetőrendszer újdonság, amit én azt gondolom, hogy jól kezelve, jól levezettük. A tanulók, illetőleg a szülők, akik ide járatják a tanulóikat, azt gondolom, hogy megszokták. Védelmet jelent az intézménynek, előtt is eléggé szigorú volt a belépés, ezt azért mindenki tudja, papír alapon ez működött, de az elektronikus rendszer azért pontosabb, tudjuk a gyerekek kivel járkálását és itt van. Van egy DINA nevezetű elektronikus tanulónk, amelynek össze van kötve ezzel a rendszerrel, így a hiányzások tényleg pontosan regisztrálhatók. A mai világban az nagyon fontos dolog. Ez a 3 terület ránk fért már, azt gondolom, és hát ezzel aztán, hogy előreértünk a pontosságban, a kezelhetőségben és az adminisztrációnak a magasabb szintre emelésében. A gépészet szakmacsoporthoz tartozó fejlesztés a Seregélyesi Eötvös József szakképző iskolában valósult meg. Eszközbeszerzésre 52 millió, a felújítási munkákra 41 millió forintot fordítottak. Hozzávetőlegesen 100 millió forint az, ami itt az intézménybe beruházásra került. Ennek körülbelül a fele az építési beruházás, a másik fele pedig különböző eszközökben tárgyasult. Az építési beruházásban 2 hegesztőműhelyt alakítottunk ki, illetve hát nagyon régóta esedékes dolog is megtörtént, a tanulói öltözőket is sikerült teljesen felújítani, és végre elmondhatjuk, hogy 21. századi körülmények között vannak itt a diákjaink. Az eszköz beruházásról pedig annyit, hogy egyrészt a hegesztőműhelyeknek az eszközei, amik teljesen megújultak, és szintén a legmodern technikával kerültek felszerelésre, illetve olyan szerszámokat is tudtunk vásárolni, amelyek elősegítik a munkát az egész szakmunkásképzés folyamatában. Ezen túlmenően egy jelentős informatikai fejlesztés is lezajlott, ami azt jelenti, hogy 2 informatika termet alakítottunk ki. Az egyik az távoktatásra is alkalmas, és hát a tanulók azok nagyon örülnek ezeknek az új lehetőségeknek. Mi az előző időszakban is rendszeresen pályáztunk, és gyakran eredményesen is pályáztunk, de volumenit tekintve ez a beruházás, ez kétségkívül többszörösen meghaladja azt a lehetőséget, amit az előző években sikerült megvalósítanunk. A 4. intézmény, amelyben beruházás történt, a Bicskei Vajda János Gimnázium és Szakközépiskolában valósult meg, ahol eszközbeszerzésre 19 millió forintot fordítottak. A tisztnek köszönhetően a postaforgalmi szakképzésünkre alapozva egy komplett multimédiás tantermet tudtunk felszerelni. Ez egy 30 gépből álló tanterem, illetve kaptunk hozzá projektort, szkennert és egyéb plusz kiegészítő
eszközöket, videokonferenciára alkalmas videófelvevőt, illetve vásznat, hordozható vásznat. A informatika órán kívül az nyelvi oktatásban, illetve a szakmai oktatásban is tudjuk használni a tantermet, az interaktív oktatásra, a kompetenciák erősítésére, illetve fejlesztésére, tehát mindenképpen azt kell mondjam, hogy az egyéni foglalkoztatásban is könnyen tudjuk használni a tanterem minden részét és minden eszközét. A nagyító eszközünk azok arra alkalmas, hogy a gyengéllátó tanulóinkat tudjuk ezzel segíteni. Most a jövőben lesz ilyen tanulónk, aki nem magántanulóként, hanem nappali tagozatosként fog itt tanulni. Ő majd fogja tudni ezt az eszközt komolyabban használni és kamatoztatni. A terveinkben áll, illetve meg is valósult az ECDL vizsgaközpont, illetve ennek kapcsán a tanfolyami felkészítések nem csak nappali tagozatos diákoknak, hanem felnőtt képzéseknek, tehát helyet tud adni a tanterem. Feltétlenül el kell mondjam, hogy nagyon örültünk, hogy megvalósult ez a pályázat, és szeretnénk, hogyha minél több ilyen pályázatban lehetne részünk. Az intézmény más területein is fontos lenne, hogy tudjunk fejleszteni. Egyrészt az épületfejlesztés, felújításra fontos lenne, hogyha tudnánk hangsúlyt fektetni pályázatokban, illetve a tornaterem, tehát a testi edzés az fontos a szakképzésben is, illetve hát a gimnáziumi képzésünkben is, tehát fontos lenne, hogyha fejleszteni tudnánk, és építeni tudnánk az iskolát, megbővíteni természetesen. A TISZK központ irodáinak kialakítása a Dunajvárosi Gárdonyi Géza általános iskola épületében került sor. Felújítási munkákra 33 millió forintot költöttek. Ebben az épületben működik a TISZK menedzsmentje. Akadálymentes irodákat és tárgyalótermet alakítottak ki a hozzá illeszkedő bútorzattal, valamint informatikai, irodatechnikai háttérrel. Itt épült meg az országban egyedülálló, úgynevezett podcast rendszerrel felszerelt speciális oktatóterem, mely az elhangzott előadásokat azonnal a világhálóra közvetíti.